finom bort persze jó társaságban, laktató étel mellett érdemes elfogyasztani. Nagyharsány szintén a Villányi borvidék része, így aki este felé is jó bort akar kortyolni, az válogathat a kényelmes szállások közül. Egy nagyon vadregényes udvaron állunk, és családias is a környezet. Hol helyezkedik el az Aralika panzió? Mi Nagyharsányban vagyunk, ez Villányi borvidéken található. Villány és Siklós között helyezkedünk el félúton. Nagyharsány híres borokról is ismert hely, villányi borászatoknak is van itt szőlőterületük. És ez egy családi vállalkozás, hiszen a te nevedről kapta a nevét. Igen. A panzió. Pontosabban vezetéknévről kapta a nevét, horvát származásúak vagyunk, és nagyszülők, illetve édesanyám nagyharsányi születésű, és így kerültem ide én is Magyarországra. Örököltem a háznak egy részét, a többit azt fel kellett vásárolni, és mivel elég nagy a ház, és olyan idegenforgalmi helyen található, mint Villány, ezért gondoltuk azt, hogy itt kéne egy ilyen panzió szállás étteremmel és wellness-szel készíteni. Említettem, hogy nagyon családias a panzió, összesen hányan férnek el, és milyen helyiségek vannak? Úgy van, hogy 3 apartmanunk van, apartmanonként 2 szoba, konyha és fürdőszoba minden apartmanhoz. Összesen 24 főt tudunk elhelyezni, 2, 3 és 4 ágyas szobákban. Ezen kívül még ami a vendégek rendelkezésére áll, az a wellness részünk, ahol van finn szauna, infravörös szauna, egy kis fitnessteremmel, és a kis jacuzzi 6 személy részére, illetve van egy éttermi részünk is, ami jelenleg zárva van, de hogyha valaki így előre lefoglalja, akkor nekik kinyitunk, és ott 40 plusz 20 főt tudunk befogadni. És ha már az étterm, akkor horvát specialitásokat is meg lehet kóstolni. Pontosan, ilyen horvát parasztál jellegű ételünk is van, vagy pedig meleg egytálételek. Az aralicatál az ilyen kulán, magyarul stifóder, horvátul kulenova széka. Hát ez most nem sokat segített nekem. Igen, majd megkóstolják, és akkor tudni fogják. És láttam, hogy az udvaron is lehet bográcsozni, vagy éppen mondjuk halászlevet főzni, de borok is vannak, a házborai is vannak. Pontosan, igen. A panzióhoz tartozik egy kis családi pince is, ahol nem csak villányi borokat, de van siklósi bor is a kínálatban, illetve a szekszárdi és pécsi borvidékről származó szőlőből készült borok is vannak. Fehér, vörös, rozébor van a kínálatban.